művelődési házat. Annak is nagyon örvendek, hogy nagyon sok ismerős arcot látok. Immár harmadik házas ember születi vállalkozásával. Egy kicsit többet beszélnék, ha megengedik. El szeretném mondani, hogy alakult ez a mi kis tánccsoportunk, művészcsoportunk, mert hát úgymond mindenesek vagyunk. Tehát ezelőtt 2 évvel úgy döntöttünk az úgymond idegenekkel együtt, hogy készítünk egy születi mulatunk egyet. Ez azzal jár, hogy van egy hagyományos próba, utána egy bár, utána egy úri. No, tehát nem annyira elvetendő dolog, de jó. És hát nekik jó sikerült. Köszönhetően önöknek, hogy évről évre, előadásról előadásra, legyen színház, vagy legyen születi bár, itt voltak. És biztattak minket, aztán ne felejtsek belé, jött a következő a színdarab. Az már gördülékenyen indult egyik a másik után. Nagyon jó sikerült, még nagyobb sikerrel. 2 teltestet hoztunk össze itt a faluba, még voltunk vendégszerepelni is kábon másnak. Összességében mondva, nagyon-nagyon jó. A lényeg az, hogy van nekünk egy évünk, amiből van egy tél, ami hosszú és unalmas. Kezdődik az ősszel, és egészen a húsvétig. Ezt kitöltjük egy születi bállal és egy színdarabból. Ebből ellopunk 6 hetet a születi bálra, egyet jót tartunk utána, itt önökkel egyet persze. Utána 6 hét, 10 hét adott, hogy sikerült egy színdarab, milyen hosszú a farsong, mert hát kihúzzuk a végét, tanuljuk meg rendesen. És telnek múlnak a napok, észre se veszik, hogy hova lesz a várat. Az őseink annak idején mit csináltak ősszel, mit csináltak télen? Tófoztuk a jártat. Török búzafosztuk a hótat. Közösségbe jártunk. Tehát ez a mi lényegünk, hogy egy kisebb közösséget alkotunk, ahol jól érezzük magunkat, és estéről estére, vagy hetente 1-2-3 alkalommal összejutunk. Időközben kialakult az új futballpálya segítségével egy péntek esti futball, ami teljes éven keresztül működik. Van egy kisebb csapatunk is, különböző ilyen napi bajnokságokra szerepelünk, fenyéri művészek címén. Tehát egy szónak is száz a vége. Örvendek, hogy önök itt vannak. Örvendek, hogy ennyien, évről évre és hova tovább egyre többen együtt tudunk mulatni. És nagyon szépen köszönöm azt a biztatást, amit műsorról műsorra önök adnak nekünk. Meg szeretném köszönni a mi kis csapatunknak, akik lendületlenül és töretlenül jönnek próbáról próbára, ki ahogy tud, hogy a lehetőségei vannak, és összehozunk ezeket a darabokat. Meg szeretném köszönni a művelődési házigazgatónak, a ma esti koreográfusának, Kovács Imrének, hogy hetente 2 alkalommal, 3 alkalommal az ide és a türelemét megfordított. Tehát elmondom, hogy itt vagyunk, közel 40 éves átlag életkorról, és sem vagyunk a gyermekek. 7-től 8-ig szivarozunk, csak elkezdünk valamit. Általában kicsit borozgatunk, beszélgetünk, és aztán próbálunk. Tehát sok türelmüket. Még egyszer köszönöm szépen, és örülök, hogy van még egy nagyon fontos dolog, amit minden egyes alkalommal elmondok, de az egyik legfontosabb. Van nekünk egy helyi vezetésünk, aki rendelkezésünkre bocsátotta ezt a művelődési házat,
amikor javították akár az iskolát, minden pénteken járunk fotbalozni a helyi fotballpályára, és általában, amit szeretnénk megvalósítani, mindenre támogatnak minket. Most jelenleg úgy döntöttünk közösen, vezetéssel együtt, hogy meg szeretnénk örökíteni a mi kis tevékenységünket. Ezért minden egyes mozzanatot, tehát akár egy szürethibát, akár egy színdarabot, egy-egy kép erejéig felteszünk a művelődési ház falára, hogy aki bejön, az lássa, hogy ez a falu, ez él. És van benne élet. Köszönjük szépen a lehetőséget! Na de én most már többet nem dumálok. Nem még elaludtam. Jó mulatást kívánok mindenkinek!